az elméletek attól válnak hitelessé, hogy kísérletileg bebizonyítják őket, és ezek a kísérletek megismételhetőek. Azt feltételezzük, hogy a jelenben beérkező, a jelenben becsapódó, közvetlenül általunk megfigyelhető fotonok valamilyen módon már most a mi jelenünkben tartalmazhatja azt, hogy mi lesz a jövője majd valahol, valamikor tetszőleges távolságban azoknak a másoló ikerpároknak, amelyeket szabadjára bocsájtottunk például a világűr irányába. Ez két dolgot jelenthet. Vagy a másoló ikerpárok jövőjét tudhatjuk így meg, vagy pedig a hipertérben értelmezett, a hiperűrben értelmezett jelenét. Tehát ezt a kísérletet élvezettel fogjuk elvégezni, még akkor is, hogyha a siker nem garantált. Lehet, hogy nem a hipertérrel teremtünk kapcsolatot, hanem valamilyen teljesen új kvantumfizikai jelenségre derül majd fény, amely újabb kísérleteket és újabb lehetőségeket indukál. És éppen ezért úgy gondoljuk, hogy még a józanésztől igen távol álló okokozati összefüggések, vagy vélt vagy valós összefüggések meg nem találása esetén is lehet értékelhető és tudománytörténeti szempontból fontos jelentősége ezen kísérletek elvégzésének. Úgy gondolom, hogy csak a jövő, amely talán már most is létezik, adhat választ ezekre, de most még nem rendelkezünk a hiperűrradarral, hogy ezt kiderítsük. Ennek a tudományosan megfogalmazott verzióját eljutattuk számos nemzetközi szervezetnek és a területet jól ismerő tudósnak is. Ha elvi hiba lenne az elképzelésben, arra már feltehetően felhívták volna a figyelmünket. Tipikus, otthon ne próbálják ki.